Kevesen tudják, de a 20. század elején Magyarország egyik legmeghatározóbb kisebbségvédő politikusa német származású volt. Bleier Jakab, a magyarországi németség szószólója, nem csak nyelvész és egyetemi tanár volt, de politikusként is aktívan küzdött a német kisebbség jogaiért. De hogyan vált a nemzetiség érdekeinek egyik legnagyobb harcosává? Kikkel került szembe? Mi lett szervezetének utóélete? Nézzük meg! Bleier Jakab vagy Jakob Bleier 1874. január 25-én született Dunacsében, egy kis településen Bácskában, egy paraszt család gyermekeként, az akkori osztrák-magyar monarchia és a mai Szerbia területén. Német népiskolába járt, majd Újvidékre került a magyar gimnáziumba, innen aztán átkerült Kalocsára a jezsuitákhoz. Ezt követően a Budapesti Egyetemen tanult germanisztika és magyar filológia szakon. Tagja volt az Ötvös Kollégiumnak is. 1903-tól 1904-ig állami ösztöndíjjal Münchenben és Lipcsében is tanult. A doktori fokozat megszerzésével egyidejűleg kezdődött mélyreható tudományos érdeklődése a német nemzetiség iránt. Bleier kezdetben gimnáziumi tanárként dolgozott, majd egyetemi karriert épített Budapesten, Sopronban és Kolozsváron. Nyelvészeti kutatásai mellett a magyarországi németség kulturális jogainak védelmében is aktívan fellépett. 1911-ben a Budapesti Egyetemen Petz Gedeonnal közösen megalapította a Germanisztikai Intézetet. Az első világháború előtt a magyarországi németek nem alkottak egységes közösséget, a svábok, az erdélyi szászok és a városi német polgárság elszigetelten éltek egymástól. A magyar állam az erősen ajánlott asszimiláció irányába mozdult, különösen Trianon után. A békediktátum miatt felajzott közvéleményben az az összeesküvés elmélet élt, miszerint az etnikai kisebbségek aknamunkája vezetett Magyarország szétszakításához. Ebbe a politikai klímába és egy nemzeti érzelmekkel túlfűtött időszakba érkezett meg az ízig-vérig hívő keresztény, magyar hazafi, de német származását fontosnak tartó Bleier. A magyarországi német fiúk közül sokan az első világháborúban lövészárkokban nem egyszer a Németország hadseregéhez tartozó katonákkal jöttek érintkezésbe. Nem természetes-e, hogy ez a találkozás német öntudatukat fokozta. A magyar hivatalos személyek és a magyar újságok az egész háború alatt sokat beszéltek a német fegyverek dicsőségéről. Lehetett csodálkozni azon, hogy a magyarországi németekben valami büszkeségféle keletkezett azért, hogy ők is a német fajhoz tartoznak. Az egységesedésre és autonómiára való törekvés tehát ott lobogott az itthoni németekben, de Bleierig nem volt senki, aki ezt felismerésre juttassa bennük, céljaikat megfogalmazza, energiáikat becsatornázza. Jóformán a betelepítéstől egészen Bleierig 200 évig a németség országos szinten egyáltalán nem volt egy egységként kezelhető közösség vagy tényező. Bleier 1915-től politikai szerepet is vállalt, és hamar a német kisebbség egyik fő szószólójává vált. 1917-ben így nyilatkozott: senki sem tudja a németségét vagy magyarságát jobban szeretni, mint én. Miként az apa és az anya iránti egyforma szeretetben sem, sohasem tudtam, melyiket szerettem jobban kettejük közül, és mindig az volt a leghőbb vágyam, hogy kölcsönös szeretetben és egyetértésben éljenek. Az 1910-es évek legvégén és a 20-as évek derekáig megszakításokkal ugyan, de a nemzeti kisebbségek tárca nélküli minisztere volt a Friedrich, a Huszár, a Simonyi Semadam és az első Teleki kormányban. Ebben az időszakban történt, hogy Burgenlandot a trianoni békeszerződés értelmében Ausztriához csatolták. Bleier erőteljesen küzdött a területek Magyarországnál maradásáért, hiszen itt rengeteg német nemzetiség által lakott település volt. Ez a gesztusa azonban fordítva vette ki magát, magára haragította az osztrákokat és a magyarokat is egyaránt. 21. decemberében az osztrák csapatok bemasíroztak a területre. Bleier miniszterként az alapvető kisebbségi jogok biztosításáért dolgozott, ám Trianon után a magyar kormány egyre inkább az asszimiláció felé mozdult. A trianoni határok országában a románok és a szlovákok elcsatolásával immáron a német lett a legnagyobb létszámú nemzetiség, így a német problémára és annak megoldására is nagyobb figyelem jutott. Bleier ezzel szemben azt vallotta, az a nemzetiség, amelynek saját közössége és értelmiségi rétege van, nem lesz beolvasztható. 1921-ben megalapította a Sonntagsblatt für das Deutsche Volk in Ungarn hetilapot, amely az ország egyetlen német nyelvű hetilapjaként rövid idő múlva a magyarországi németek fontos érdek- és jogi képviseleti orgánumává vált. 1924-ben pedig létrehozta az Ungarländische Deutscher Volksbildungsvereint, az UDV-t, hogy támogassa a magyarországi német közösségeket. Az egyesületet Bethlen István azért engedélyezte, mert a német nemzetiség lekötelezése a jobb oldal mellett hosszú távon politikai haszonnal kecsegtetett.
Az UDV rendezvényeket, kulturális esteket, felolvasásokat, olvasóköröket, zenei versenyeket és hagyományőrző bálokat szervezett. Nem csupán művelődési egyesületként kívánt működni, hanem a magyarországi németek politikai, közösségi és gazdasági érdekeinek védelmét is célul tűzte ki. Bleyer és közeli bizalmasa Grácz Gusztáv abban állapodtak meg, hogy az egyesület hivatalos vezetője ez utóbbi lesz, hiszen Bleyer megítélése ebben a korban már több mint megosztó volt a magyar kormány részéről. Gráczban bízott a kormány, ő pedig bízott Bleyerben, aki így az egyesület de facto vezetője lehetett a háttérből. Bleyer célja az volt, hogy a hazai németség ne asszimilálódjon akarata ellenére, s mintegy a korban nagyon jelentős, közel 10%-os arányban jelenlévő népcsoport ehhez méltó beleszólásuk is lehessen a közügyekbe. Emellett szabadon használhassák anyanyelvüket, legyen lehetőségük német iskolába járatni gyermekeiket, valamint ne érje őket származási alapú diszkrimináció. Az UDV ugyan igyekezett minél több helyi szervezetet létrehozni, valójában sosem rendelkezett nagy tagsággal a magyarországi németek teljes létszámához képest. A kezdetektől fogva hatósági zaklatásokkal és korlátozásokkal kellett szembenéznie, a közigazgatás, a sajtó és a parlament is akadályozta működését. A jegyzők gyakran megtagadták az egyesületi gyűlések engedélyezését. A parlamentben Bleyer és az UDV folyamatos támadások célpontja volt. Az egyház sem támogatta a szervezetet. Bleyer politikai pályája ugyancsak nem volt zökkenőmentes. Az 1920-as és 30-as években egyre nagyobb ellenállásba ütközött a magyar kormány részéről, amely a nemzetállami törekvéseket részesítette előnyben. A Bleyerrel szembeni ellenérzések többnyire arra vezethetőek vissza, hogy a politikus rendszeresen kijelentette, a németség egy elkülöníthető tömeg kell, hogy legyen a magyarságon belül is. Ez a kettő pedig nem zárja ki egymást. Lehet valaki egyszerre német és magyar, ha úgy látja jónak. A nemzetiséget érő jogi hátrányok tekintetében pedig nem volt rest minden alkalommal a kormányt megtenni felelősnek, a kormányt, amelynek képviselői pályafutása közel felében ő maga is tagja volt. Az 1930-as év fordulópontnak bizonyult. A népszámlálás eredménye riasztóan hatott a Volksbildungsverein vezetőségére, mert a németek aránya az összlakossághoz képest 6,9%-ról 5,5%-ra csökkent. Eddig még ilyen nagyfokú beolvadást nem lehetett tapasztalni. Mindez a magyar kormányban elégedettséghez, a német kisebbség vezetésében azonban súlyos feszültségekhez vezetett. Bleyert az UDV radikális oldaláról már eddig is kritizálták, lévén, hogy túl keveset követel a kormánytól, ám innentől a mérsékeltek is nekiestek, hogy hitt a miniszterelnök kisebbségi politikájában. Már kezdetben óvatos volt, később egyre inkább támaszkodott a német kormány és szervezetek támogatására anyagilag is. Az 1930-as évekre a magyar és német nacionalizmus közé szorulva politikai lehetőségei beszűkültek. A magyar kormánnyal szemben muszáj volt stratégiát váltani, a kérés nem volt elég, felszólító hangnemre váltott, de ez sem segített. 1932-ben ezt írta levelében Grácz Gusztávnak. Ami a dolog lényegét illeti, kezdettől fogva az volt az álláspontom, hogy a sváb kérdést Magyarországnak kell megoldania, s hogy ezt a helyzetet meg is fogja oldani. Túlságosan a jogra, az igazságosságra, belátásra és a saját érdekek józan megítélésére hagyatkoztam. Ebben a meggyőződésben és hitben harcoltam és dolgoztam sok éven át. E hitet teljes mértékben elvesztettem. Magyarország sohasem fogja megoldani a sváb kérdést, legalábbis önszántából nem. A magyarosítás sohasem volt ennyire kíméletlen, ennyire célra törő, ennyire átütő, mint ma. A hosszú évek tárgyalásai ellenére Bleyer nem talált megoldást a szívügyére, az iskola kérdésre. 1932-ben a német nemzetiségű iskolaköteles gyermekeknek kevesebb, mint 1/10 részesült német tannyelvű oktatásban, körülbelül negyedük vegyes, német és magyar tannyelvű iskolába járt. Azonban nagy többségüket olyan iskola látogatására kötelezték, amelyben kizárólag magyar nyelven oktatták őket, és a németet, ha egyáltalán valamilyen formában, csak mint tantárgyat tűrték meg. 1933-ban az országgyűlésben a magyarországi németek védelmében immáron elkeseredett hangnemben szólalt fel. Kormánypárti mandátuma dacára német származású emberként a kisebbség egyre gyorsuló asszimilációja ellen emelt szót. A botrány már az ülésteremben kirobbant, amikor Bleyer kijelentette, hogy bár a hazai németek úgy érzik, ők mindig is hazafias és befelé húzó magatartást tanúsítottak a magyar állam iránt, mostanra már amikor a Szent Istváni befogadó államgondolat helyébe jól láthatóan a magyar faji gondolat lép, nem lehetnek tovább azok.
Erre reakcióként Bajcsy Zsilinszky emlékeztette Blayert, a hazai németség helyzete még mindig sokkal jobb, mint az elcsatolt magyar kisebbségeké, valamint megvádolta Blayert azzal, hogy német érdekeket képvisel. Nem vagyok hajlandó olyan kisebbségi politikát elfogadni, amelyet a Brownness House-ból irányítanak. Tevékenységét sokan az egységes magyarság felbojdítására tett kísérletnek nyilvánították. Az 1933-as év különösen nehéz volt számára, mivel a magyarországi német mozgalmakon belül is megjelentek a náci befolyású irányzatok, amelyekkel nem értett egyet. A 33-as németek mellett kiálló parlamenti beszéde miatt nagy botrány kerekedett, egyetemi óráin és mixártéri házánál is demonstrációt tartottak. Német és magyar diákok verekedtek össze. Magyarországon sokan hazaárulónak tekintették, míg Németországban egy ideig gyanakvással fogadták, mert korábban a magyar államot támogatta. Még ebben a 33-as évben, decemberben szívbetegség következtében Budapesten elhunyt. Talán szerencse is, hogy már nem láthatta azt, hogy közösségét kik vették át, és mire használták. Sírja az új köztemetőben található. Blayer politikája végül nem vezetett egyértelmű sikerre, és a magyarországi német közösség egyre inkább kiszolgáltatottá vált a politikai változásoknak. Azonban munkássága hozzájárult a német kisebbség kulturális és politikai öntudatának megalapozásához. Utólag munkásságát sokan összemosták az UDV-ból kinőtt Volksbund működésével, így emlékezete sokáig hamis alapokon nyugodott. Napjainkban a történészek nagyjából már egyetértenek abban, hogy a Volksbund ponthogy Blayer halála miatt jöhetett egyáltalán létre. Ugyan Blayer Hitler vezetésének valódi irányát már nem élhette meg, büszke és ártalmatlan német nacionalizmusa 33 után nagyon más fényben vette ki magát a náci rémtettek fényében. Manapság azonban Blayer a hazai német történelem talán egyik legikonikusabb alakja, számos intézmény büszkén viseli a fáradhatatlan és elfű jogvédő nevét.